Beszéljünk a Winboxról, hiszen sokan használjátok odakint ezt a megoldást a RouterOS eszközeinek a konfigurálására, de van egy-két apróság, ami az évek alatt megváltozott, illetve amit esetleg nem ismertek. Gyertek és megmutatom, hogy hogy is működik. Akik a Mikrotik világába csöppennek, elég hamar megismerkednek a Winbox-szal, ezzel a Windows-on futtatható grafikus user interfésszel, amellyel a RouterOS eszközöket lehet konfigurálni, de nem ez az egyetlen lehetőség, hiszen tudjátok, hogy CLI-n, azaz, hát nézzük is, hogy a CLI-hez mivel lehet hozzáférni, ugye telnettel, megtelnettel, seriál kapcsolaton keresztül, SSH-val, és hát a CLI parancsokat felhasználhatjuk különböző API viselkedésekben is parancsként. Erre is hamarosan ki fogok térni, jön majd egy részünk a REST API-ról, amely részletezni fogja ezeket a képességeket, az új képességeket, melyeket a 7-es RouterOS hozott magával, de ne szaladjunk ennyire a management szolgáltatások erdejébe. Nézzük kifejezetten a Winbox API, illetve a Winbox bináris, a Winbox-szal kapcsolatos szolgáltatás hogy néz ki a RouterOS-ben, és milyen csapdák vannak benne elrejtve. A Winbox bináris a Mikrotik weboldaláról tölthető le a szoftver szekcióból, és emlékezhettek rá, hogy mind 32, mind 64 bites bináris elérhető. Ennek majd lesz igazából kifejezett oka is, hiszen ha majd a macOS, illetve a Linux alatti futtatási képességekről beszélünk, akkor a 64 bites verzió még jól jöhet. Az exe file elindítását követően, amely általában az utóbbi időben olyan 2-2,5 megabyte, rögtön a kezdőképernyővel, a Simple Mode kezdőképernyőjével találjuk magunkat szembe, hiszen a Winbox Loader, hívjuk így ezt a néhány megabájtos kis binárist, két üzemmódban, Advanced módban, illetve Simple módban fog tudni működni. Nyilván az Advanced mód majd akkor kell, hogyha már egy kicsit mélyebb rásugunk a RouterOS képességeiben, és például a RouterOS Roman Agent-öt, illetve a különböző paraméterek, egyéb paraméterek kitöltését is szeretnénk gyakorolni, használni majd például a tárolt routerek rendezésében. Szóval Simple módban találkozunk először magával a Winbox-szal, és rögtön alul a Managed, illetve a Neighbors fülecske közül válogatva találhatjuk majd meg a routereinket, de nézzük, hogy mit is jelentenek és mit tartalmaznak ezek a listák. De magában a Managed ablakba fogjuk majd tudni rögzíteni és eltárolni azokat a routereket, amelyekkel már dolgunk volt, ugye IP cím, vagy MAC cím, ugye IPv4 vagy IPv6-os cím, és ugye itt is megint egy specialitásba botlunk, hiszen IPv4 esetében elegendő csak azt a megszokott formátumban IPv4-ként feltüntetni, IPv6 esetében viszont szögletes zárójelekbe kell a címet foglalni. Ugye ennek az az oka, hogy az IPv6-os címben is a szeparátor karakter 2-s pont, mint ahogy a IPv4-nél például azt a port elválasztásnál használtuk, így nyilván a Winbox Loader nem fogja tudni megkülönböztetni, hogy mondjuk esetleg egy rövid formátumban ábrázolt IPv6-ot, vagy pedig portinformációt tüntetünk-e fel adott esetben, szóval ha ilyet szeretnétek, akkor IPv6 esetében szögletes zárójelek között kell a címet feltüntetni, és utána lehet 2-es ponttal majd ez esetlegesen megváltoztatott portot ábrázolni, illetve hát belegépelni a Connectum mezőbe. Szóval a managed fül. IP vagy MAC cím alapján menthetünk el, kommentet adhatunk hozzá, és akár a jelszót is belementhetjük ebbe a listába, ugye ilyenkor a Keep Password checkboxot kapcsoljuk be. Most azt érdemes tudni a Winboxról, és ez sajnos nem változott az évek során sem, hogy ezt a Managed Router Address Listet, ezt ő valójában titkosítatlanul tárolja a háttérben, és ez az, amiért úgy gondoltam, hogy feltétlen kell a Winboxnak a működéséről beszélnünk. Maga a Winbox első elindulását követően azonnal létrehozza Windowson a Users, vagy ahogy régen ismertük a Documents and Settings, felhasználó név, azon belül az Application Data, azon belül Mikrotik, és azon belül pedig a Winbox nevű mappát, ahova majd ő a sessionöket, az address DB-t, address CDB-t, a settings CFG-t, illetve a session pass, illetve a pass fájlocskát fogja tárolni, illetve rengeteg könyvtárat hoz majd létre, hiszen a Winbox alapvetően egy ilyen moduláris szoftver, amely a pluginjait, illetve hát az adott RouterOS verzióhoz kapcsolódó képességeket, kezelési lehetőségekkel kapcsolatos leírókat majd a routerekből fogja letöltögetni. Ezt hívja a Winbox valójában version cache-nek, vagy egyfajta ilyen plugin cache-nek, és ez ugyanebben a mappában tárolódik. Ha hosszú-hosszú évek óta használtok Winboxot, akkor fogjátok tapasztalni, hogy ez a cache mappa, ez nagyon nagyra tud hízni, akár több gigabájtra,
Ennek az az oka, hogyha majd bejelentkezünk vele egy routerre és megnézzük, hogy akár ilyen 4-600 kilobájtos méretű leíró fájlok is találhatók ebben a cache könyvtárban, szóval gondolhatjátok, hogyha sok különböző verziói routerrel dolgoztok, idővel ez több megabájtra, több száz megabájtra is hízhat. Indítsuk el most a saját Winboxunkat, és nézzük meg, hogy működik a cache-elés, illetve hol találhatóak ezek a fájlok, pontosan milyen információk vannak benne. Tehát a Commanderemmel én most elváltottam addig a mappáig, ahol maga a Mikrotik termékek csücsülnek, és ahol létrehozzák a fájljaikat, és amint a Winboxot elindítom, azonnal itt látjátok, hogy már létre is jött a Winbox alkönyvtár ebben a Mikrotik mappában, amiben majd ő a különböző fájljait fogja tárolni. Na nézzük, hogy mit hozott létre. A kapásból van egy Sessions könyvtár, a Sessionsről majd amúgy is beszélünk még, hiszen nagyon fontos információkat tárolott a Winbox. És ami nekünk igazából érdekes és izgalmas, az az addresses cdb nevezetű fájl, ugyanis ebben fogja tárolni a managed router listát, mint ahogy azt korábban említettem, és sajnos a jelszavakat ráadásul titkosítatlanul alapértelmezetten. Nézzük, hogy mi történik akkor, ha mondjuk egy routerhez hozzácsatlakozunk. Egy pillanatra látszott, és a videóban itt előttem lassítjuk nektek, hogy a Winbox bejelentkezést követően letölt onnan pluginokat, mégpedig ezek lesznek azok a pluginok, amit itt látjátok, hogy rögtön a megfelelő verziói könyvtárba, hát illetve mellett egy build szám is található, töltött le a Winbox, és hogyha ebbe a mappába beváltunk, akkor rögtön látszik, hogy hát igen, itt bizony van egy RouterOS JG kiterjesztésű fájl, ami kapásból 800 kilobájt, van itt egy a wireless-ek kezelésével kapcsolatos plugin fájl, ami 123 kilobájt, és így tovább, szóval ezek nem kicsi méretűek. Összességében, ha megnézzük, ez a mappa, gyanítom, hogy 1 megabájt fölött van, így van, 1,3 megabájt. Most gondoljatok bele, hogyha sokféle verzióval találkoztok, ez igencsak hízhat. És nyilván mellette ott vannak a CRC fájlok, és hiszen a Winbox ellenőrzi azt, hogy az esetleges pluginok, amelyeket betölt, azok ne sérülhessenek meg, azok megfelelő integritásúak legyenek, és így tovább. Nézzük, hogy mi történt a Sessions könyvtárban. Ugye, itt még nem jött létre session file, ez majd akkor fog megtörténni, amikor a Winboxból én kijelentkezek, hiszen a session, ami alapértelmezetten ilyenkor létrejön, az a Connect to mező tartalma, tehát hogy milyen hosthoz csatlakozom, milyen felhasználóval tettem azt, és még az is bele van kódolva, hogy milyen porton keresztül történt ez a csatlakozás, kerül létrehozásra, és ebben azt fogja valójában eltárolni nekem a Winbox, hogy én a Winboxon belül milyen személyre szabást, milyen customizációt hajtottam végre. Tehát majd látjátok, hogy például az Interfaces ablakon fogunk majd csinálni egy picike módosítást, és ez a kis módosítás a következő bejelentkezést követően ugyanúgy érvénybe fog lépni, ugyanúgy be fog töltődni a Winboxba, de ez a módosítás, ez a konfiguráció, amit a GUI-val kapcsolatosan teszünk, ez nem a routerben tárolódik, hanem sajnos itt a Sessions mappában ilyen view fájlokban, ami szimpla VI kiterjesztéssel fog majd itt létrejönni. Tehát ha átülök egy másik számítógép elé, egy másik Winboxot indítok el, akkor ott adott esetben ezek az előre bekonfigurált preferenciáim, ezek sajnos elvesznek. Nézzünk is egy példát, hát mint ígértem, Interfaces ablakot nyitok, és azt fogom tenni, hogy itt az Interfaces ablakon hozzá fogok adni még egy oszlopot, mégpedig én szeretném látni azt, hogy hány darab link szakadás történt az adott interfész kapcsán, hogy ilyenkor a oszlop személyre szabási lehetőséget, a Show Columns funkcionalitást használom, és abban bejelöltem a Link Downs oszlopot, ami majd itt szépen meg is fog jelenni. És ugye a Winbox amúgy egy eléggé intuitív kis grafikus interfész, mindamellett, hogy láttátok, egy mezővel kiegészítettem egy listának a tartalmát, még az oszlopok sorrendjét is megváltoztathatom, tehát ha nekem ez a Link Downs oszlop annyira fontos, hogy ezt szeretném én egészen közel, mondjuk például az interfészek neve mellett látni, erre is van lehetőségem, drag and drop-al át lehet helyezni a mezőket, ugye rendezéseket lehet, szűréseket lehet konfigurálni, tehát egy nagyon jól személyre szabható dologról van szó. Na de most jön a fekete leves, bezárom a Winboxomat, létre is jött a Sessions könyvtárban ez a view file, és látjátok, ez ilyen 2 kilobájt körüli méret, a tartalma az valójában ilyen típus, hossz, érték típusú egyszerű
szöveges fájlként kerül kialakításra, és itt látszanak benne azok a paraméterek, amelyeket én bekattingattam a grafikus felületen, tehát valójában ez tárolja azt, hogy hol tartottam én abban a sessionben korábban. Na most, ha én a routeremben nem ugyanezzel az IP címmel jelentkezek be, vagy nem ugyanezzel a felhasználónévvel, vagy nem ezen a porton, mert mondjuk időközben átirányítottam a Winboxomnak a portját, akkor jó eséllyel ez a view file nem fog betöltődni, és nem ugyanott folytathatom a konfigurációmat, ahol abba hagytam. Most jelentkezzünk be újra, és nézzük meg, hogy tényleg megtartotta a router az interfaces listával kapcsolatos változásomat. A jelszó el volt mentve, és látjátok, már eleve úgy nyílt meg, ahogy ott hagytam, tehát interfaces ablak nyitva, és a link downs oszlop pedig a megfelelő helyre került. Próbáljuk most ki úgy, hogy ugyanehhez a routerhez nem ezzel az IP címmel csatlakozok. Ennek a routernek egy másik interfészén van egy másik subnet, egy másik IP cím, most ehhez az IP címhez próbálok hozzá csatlakozni, és igen, látjátok, ugyan sikeres bejelentkezés követően itt vannak az információk, itt vannak az adatok, de nem az a konfiguráció töltődött be, amit én az előző csatlakozásnál már megszoktam és beállítgattam. Ugye ez valójában a sessionok értelme és a session fájlok haszna. Amint kijelentkezem, látszik is, hogy létrejött egy újabb session view file, amely már az ehhez az IP címhez kapcsolódó információkat tárolja. Na de a Winbox, főleg, hogy ha a Tools menüpont alatt Advanced módba váltok, akkor lehetőséget kínál arra, hogy korábban használt session fájlokat akkor is betöltsek, hogyha kénytelen vagyok a routeremhez más IP címmel csatlakozni. Nézzük például azt a példát, hogy én most ehhez a 3.1 végű IP címhez csatlakozom, de az 1.1-es session fájlt fogom betölteni. Arra számítok, hogy az Interfaces ablakban a link downs oszlop az ugyanúgy megszületik, és ugyanúgy a második pozícióban fog megjelenni, mint ahogy azt konfiguráltam. Ez így is történt, és látjátok, 3.1-es végű címhez csatlakoztam, és az 1.1-es session töltöttem be. Hát ez a session fájlok értelme, és ne felejtsétek el, ezek mindig a saját számítógépeiteken tárolódnak, tehát ha szeretnétek a beállításaitokat magatokkal vinni, esetleg máshol is használni, a preferenciáitokat folyamatosan kezetekben tartani, akkor ezeket a session fájlokat vigyétek magatokkal, ugyanis a Winbox konfigurációja lehetőséget biztosít arra is, hogy kijelöljétek a sessions fájloknak a fizikai helyét, ami lehet akár egy hordozható USB drive, lehet egy hálózati megosztás, lehet egy olyan könyvtár, amit mindig bárhonnan elértek, bármilyen környezetben, vagy bármilyen gépen is dolgozzatok. Nézzük tovább a menedzselt routerek listájának kezelését és annak mentési lehetőségét. Advanced módba fogom folytatni, hiszen ott jön pár új apróság, például látjátok, itt van a Note nevezetű mező, a Group, amelyek további elnevezési és csoportosítási lehetőséggel bővítik ezt a palettát. A groupot ugyanúgy tudunk létrehozni, mint ahogy azt például a routerosban az address listnél megszoktátok, tehát az első begépelt definíció később a legördülő menüből változtatható lesz. Tehát én például most ide a lab groupot fogom létrehozni, és elmentem bele ezt a routert, illetve elmentem ugyanezt a routert a másik IP címével is, amivel kísérleteztünk, hiszen alapértelmezetten a Managed Routers szekció a routerek address mezője alapján, illetve hát párban a felhasználó névvel fogja majd nyilvántartani az általatok kezelt berendezéseket. És látjátok, hogy itt megjelent a Sessions oszlop is, amely megmutatja azt, hogy az adott routerhez való csatlakozás az mely session fájlnak a betöltésével fog történni. Tehát igen, akár azt is megtehetitek, hogy összeállítotok magatoknak egy kifejezett sessions fájlt, amiben a saját kedvelt preferenciáitok vannak, és azt minden routerhez felhasználjátok, amelyhez valaha csatlakoztok, teljesen független attól, hogy milyen IP címen, milyen domén néven szólítjátok meg. Most nézzük azt, hogy hol kerülnek tárolásra ezek az információk. Most bezárom a Winboxot egy pillanatra, és visszamegyünk a Mikrotik mappába. Nézzük meg az Addresses CDB-t, amiben a Winbox tárolja a Managed Sessionsben, a Managed Routerek listájában található elemeket. Én ezt egy egyszerű F3 billentyűvel fogom itt megnyitni, egy külső szerkesztő segítségével. És igen, itt jön a meglepetés, hogy azon kívül, hogy a felhasználó név és a konnektumező, a session információs látszik ebben a fájlban, sajnos a titkos jelszavam is olvasható belőle. Hát gondoljatok bele, hogy ha ezt egy kártékony kód, ami esetleg a gépetekre bejutott, ezt a fájlt ellopja és elküldi a készítőjének, akkor sajnos a jelszavaitok kompromitálódhatnak. Na de van erre lehetőség és van módszer, csak hát alapvetően nem tukmálja a képünkbe a Winbox az első induláskor.
Ez a lehetőség pedig a Winbox elindítását követően láttok egy Set Master Password lehetőséget a Managed ablaknak a tetején. Ezzel tulajdonképpen egyfajta jelszóval védett password safe-et lehet létrehozni ebből a fájlból, és amellett, hogy titkosítva fogja a rendszer tárolni ezeket az információkat, nyilván majd a feloldásuk is, illetve hát a tartalmukhoz való hozzájutás is ezzel a mester jelszóval lehetséges majd innentől. Nézzük a gyakorlatban. Set Master Password, megadok egy jelszót, és bezárást követően nézzük, hogy változik az Addresses CDB-nek a tartalma. Sokkal barátságosabb, igaz? Már azt sem láthatjuk benne, hogy milyen IP címek, milyen felhasználónevek tárolódtak ebben a fájlban. Egyszerűen csak egy a kódolás utáni számunkra értelmezhetetlen bithalmazt találunk itt. Lényegesen jobb a helyzet. Nyissuk újra a Winboxot, és akkor azt fogjuk tapasztalni, hogy ebben az esetben viszont nem töltődik be nyilván a managed routerek listája, hanem rögtön a mester jelszó után kezd kíváncsiskodni a Winbox, és ennek a megadását követően férünk hozzá újra a routereink listájához. Én mindenképp azt javaslom, hogy ha jelszavakat is mentetek bele, akkor ezt tegyétek így, de akkor se felejtsétek el, még ha jelszavak nincsenek is benne van a routereknek az elérhetősége, IP címe, FQDN-je, felhasználó névű információk, session információk, szóval mindenképp javasolt ezeket biztonságos helyen tartani, vagy legalább egyfajta ilyen password safe modellben. Még pár pontos apróság a Winbox használatával kapcsolatosan. A Winbox 3.14-es verziójától fölfelé változott meg az eljárás, akkortól tették biztonságosabbá, korszerűbb titkosítási megoldásokat használóvá ezt a kis grafikus interfészt betöltő felületet. Tehát számítanatok kell arra, hogy az újabb routerOS-ekbe csak újabb Winboxokkal fogtok tudni bejelentkezni, ezt általában a Mikrotik a changelogokban ki is emeli, de hogy lehet frissíteni? Ha nincs internet hozzáférésünk, akkor elmegyünk valamilyen másik alternatív készülékkel a mikrotik.com-ra, ott letöltjük a 32 vagy a 64 bites változatot, és kész. Vagy a Winbox frissítéséhez nincs más tennivalónk, mint a Tools menüpontban a Check for Updates gombra kattintani, és hát menüpontra kattintani, és ezt követően a Winbox meglátogatja a Mikrotik weboldalát, megpróbálja betölteni onnan a frissebb verziókkal kapcsolatos changelogot, illetve hát nyilván meg elárulja azt is, hogy ez milyen verzió, és akár egy kattintással frissíthetünk is. Láthatjátok, hogy az én példámban a 3.41-es úgy tűnik a legutolsó példány, de alatta olvashatjuk a changelogot is, hogy egyes verziókban milyen változások történtek. Ha már session fájlokról beszéltünk, akkor jogos a kérdés, hogy vajon a Winbox Managed Router, illetve Neighbors fül alatt is átrendezhetők-e az esetleges listák. Igen, átrendezhetőek, illetve hát az oszlopok átrendezhetőek, illetve hát maga a lista is rendezhető a tartalma szerint, és ezeket ráadásul a Winbox el is menti és megjegyzi a saját settings fájljában. Előforduló kérdés még, hogy rendben, Winbox és Windowson ez működik, de mi a helyzet a macOS-sal, hiszen látjátok, hogy előttem is épp egy ilyen gép található, vagy mi a helyzet a Linuxot futtató gépekkel. A jó hír az, hogy a Mikrotik ezt valamelyest szem előtt tartva fejlesztgeti, illetve próbál segíteni abban, hogy virtualizációs képességek környezet mellett is használható legyen jól a Winbox, tehát Wine-nal fogjátok tudni használni. Mindössze van annyi megszorítás, hogy macOS-en például kifejezetten azt ajánlják, hogy a Wine Development változatát használjátok, amelyet aki Mac-et használ és mondjuk esetleg terminálhoz is gyakrabban nyúlt, már viszonylag könnyebben meg tudja oldani, hiszen létezik egy Brew nevezetű csomagkezelő rendszer, amivel nagyon könnyen lehet néhány parancsot kiadva ilyen viszonylag komplexebb, bonyolultabb szoftvereket is telepíteni, mint a Wine. Tehát a Brew segítségével itt különösebben most nem tartanék erről hosszabb bemutatót, de föltelepíthető a Wine Development, és a Wine Development feltelepítése már automatikusan képessé teszi a gépet arra, hogy a Winbox exe-re való kattintással rögtön az elinduljon és használni tudjátok. Én mindössze annyi limitációt tapasztaltam, hogy maga a Winbox belül rendesen működik, teszi a dolgát, hogy sajnos a Winboxból a Mac-re kijuttatni fájlt viszonylag nehéz, hiszen emlékeztek a Files menüpontból például egy mentést, egy certificate fájlt, egy bármilyen file komponest drag and droppal elvileg lehet a számítógép, illetve a router között mozgatni. Sajnos a routerből a gép irányába ezt a lehetőséget elbukjuk, de akkor is Mac-ről a routerre fel tudunk juttatni esetlegesen ilyen állományokat.
Linuxon viszonylag egyszerű a dolog, szintén a kedvenc csomagkezelő, ami az éppen adott disztribúcióban érintett vagy található meg, a Wine telepítésével használható. Azt javasolja még a Mikrotik, hogy ilyen esetben mindig a Vbox 64 bites változatát használjátok, ezért is emeltem ki az elején, hogy ez viszonylag fontos. Mac-esek kérdezhetik még, hogy mi a helyzet az Apple által gyártott CPU-kkal, hiszen alapvetően ugye ezek a rendszerek x86-os architektúrára készültek. Szerencsére a Brew használata mellett a Wine Development telepítése automatikusan fel fogja rakni a Rosetta 2-t. Ugye a Rosetta 2 felel azért, hogy az x86, illetve az ARM architektúra közötti emulációt megvalósítsa valójában, tehát különösebb dolog nincs vele, tennivaló nincs vele. Azt javaslom, hogy használjátok a Brew-t, lényegesen egyszerűbbé teszi az életeteket. És akkor ezzel kapcsolatosan meg is mutatom a Brew-nak a weboldalát. A brew.sh névre hallgat, itt részletes leírás van arról, hogy hogy kell magát a környezetet macOS-re egyáltalán feltelepíteni, és hogy lehet a kezdeti lépéseket megtenni. Ez volt a RouterOS és a Winbox, most már tényleg viszlát!